Zdravíme všetkých, ktorí hľadajú pravdu. Üdvözlünk mindenkit, aki keresi az igazságot. Dnes sme sa rozhodli priblížiť vám proroctvo z Daniela a zjavenia 7. a 13. kapitoly. Ma szeretnénk közelebbről ismertetni a Dániel proféciát és a jelenésekben lévő proféciákat, Dániel 7-es és jelenések 13-as fejezetekből. Už sme o tom hovorili, Erről már beszéltünk, ale dnes sme si pre vás pripravili názornú ukážku, ktorú vám vysvetlíme. Erről már beszéltünk, de most készítettünk egy szemléltetést, aminek segítségével szeretnénk közelebbről ismertetni. Táto nástenka znázorňuje časovú os. Ez a fali tábla egy bizonyos idővonalat ábrázol. S jednotlivými predsedníctvami v Európskej únii. És itt az Európai Unión belül az elnökségek vannak kijelölve. Ale to si vysvetlíme. Ezt majd még elmagyarázzuk. O niečo neskôr. Valamivel később. Ak dovolíte. Ha megengeditek. Môžeme si otvoriť Daniela 7. kapitolu. Szeretnék megkérni, hogy nyissuk ki a Dániel 7. fejezetét. A hneď prvý verš hovorí toto. És mindjárt az első vers ezt mondja. V prvom roku babylonského kráľa Balsazára videl Daniel v svojej posteli sen a videnia svojej hlavy. Hneď zapísal sen a podal úplnú správu o týchto veciach. Dániel 7. fejezet első vers. Babilon királya Belsazár uralkodásának az első évében álmot látott Dániel az ágyában fekve, és fejében látomások támadtak. Az álmot ekkor leírta, és mindenről beszámolt. Táto 7. kapitola Daniela býva často zle vysvetľovaná. Ez a 7. fejezet gyakran tévesen van értelmezve. Tie zvieratá, ktoré sú tu opísané, ezek az állatok, amelyek itt majd le vannak írva, vysvetľujú rôzni kazatelia zle. Különböző prédikátorok rosszul magyarázzák. Prečo to môžem s určitosťou povedať? Miért állíthatom ezt ilyen biztosan? Tak musíme si uvedomiť, že to videnie má Daniel v prvom roku kráľa Balsazára. Elsősorban egy dolgot kell tudatosítani. Ez a látomás, amit Daniel látott, ez Belsazár babiloni király ideje alatt, az ő uralkodása alatt történt neki. Akkor látta. Balsazár vládol v Babylone spolu so svojím otcom Nabonidom. Belsazár király Babiloniában uralkodott együtt az ő atyjával, tehát közösen voltak trónon, az ő atyjával, Nabonidusszal. Skúmal som históriu. Kutattam a történelemben, történelmi forrásokban. A dostal sa ku kráľovaniu asi keď mal 27 rokov. És ez a Belsazár nevű király körülbelül 27 éves korába került trónra. A jeho vláda trvala 14 rokov. És az ő uralkodása körülbelül 14 évig tartott. V čom spočíva ten zlý výklad mnohých učencov? Miben rejlik az, hogy ez rosszul van legtöbbször magyarázva? Tak v prvom rade v tom, že keď opisujú
to zviera podobné levovi. Tehát a fő hiba ezeknek itt majd következő leírt állatoknak az azonosításában abban rejlik, hogy az első állatot, azt az oroszlánt Babiloniával azonosítják. Tak vysvetľujú, že to je Babylon. Tehát így magyarázzák, hogy ez a Babilon, ez az oroszlán majd. Ale nie je to tak. De ez nincs így. Pretože všetky tie zvieratá vystupujú z mora. Mert itt majd azt olvashatjuk, hogy ezek az állatok mind tengerből emelkednek ki. Takže oni sú v podstate na vzostupe. Tehát ezek majd felemelkedést mutatnak, tehát ezek előtt van még csak az a dicsőség, amibe beleérkeznek. Ale v podstate Babylonská ríša už bola na ústupe. Viszont pont Babilonország már bukása előtt állt közvetlen. A navyše Balszazár bol posledný král Babylona. Mivel ugye ez a Belsazár király volt az utolsó királya. Takže o jakej dobe hovorí Daniel? Tehát akkor milyen időről beszél itt Dániel ebben a látomásban? Kam musíme nasmerovať toto videnie? Hova kell irányítani a figyelmünket ezt a látomást tekintve? Milyen időre? Takže Daniel v tomto videní sa dostáva do roku 2022, polovica. Dániel ezzel a látomásával 2022 és fél év erre az időpontra kerül. Bolo to za českého predsedníctva. Ez a cseh elnökség idejére esik. Je to veľmi zaujímavé, ale skutočne Daniel vidí videnie posledných dní. Ez nagyon érdekes, de valóban Dániel az utolsó napok idejét látja ebben a látomásban. A to si vysvetlíme v tejto prednáške prečo. És ezt ebben az előadásban el fogjuk magyarázni, hogy miért. Takže keď pôjdeme teraz ďalej, ha most folytatni fogjuk, Daniel tu vidí nasledovné videnie. Daniel prehovoril a povedal. Daniel itt a következőt írja majd le, és így szól Daniel. Pozeral som sa vo svojich videniach počas noci a hľa, 4 nebeské vetry vstúvali ohromné more a z mora vychádzali 4 mohutné zvieratá a každé sa líšilo od ostatných. Tehát Dániel 7-es fejezet, második-harmadik vers. Így szól Dániel, ezt láttam éjszakai látomásban, íme az egek 4 szele felkorbácsolta a nagy tengert, és a tengerből 4 hatalmas vadállat jött elő, mindegyik különbözött a többitől. Taká malá zaujímavosť. 16 veršov z tejto 7. kapitoly je opis Danielovho videnia. Zostatok je vysvetlenie aniela. Tehát ennek a fejezetnek, ez ilyen érdekesség, az első 16 verse leírás arról, hogy mit látott Dániel, és az utána következő versek pedig magyarázat, amit az angyaltól kapott. Teraz prejdeme k tomu, čo vidí Daniel. Most akkor tovább lépünk ahhoz, hogy mit is látott Dániel. Aby sme chápali tie zvieratá. Hogy jól értsük ezeket az állatokat. Pozrime si 17. verš tejto kapitoly. Nézzük meg most még a 17-es versét ebből a fejezetből, 17-es verset. Čo sa týka týchto mohutných zvierat, pretože sú 4 králi, ktorí povstanú zo zeme.
itt azt írja, ezek a hatalmas vadállatok, mivel 4-en vannak, 4 földi eredetű királyt jelentenek, akik majd felállnak. Takže každé zviera symbolizuje jednu vládu alebo pánstvo. Tehát mindegyik vadállat, amit majd lesz írva, egy-egy hatalmat, egy uralkodót, uralmi hatalmat jelent. Egy királyságot. Prejdeme teda k tomu prvému zvieraťu. Prvé sa podobalo levovi a malo orlie krídla. Pozeral som sa ďalej, až kým mu boli vytrhnuté krídla a bolo vyzdvihnuté zo zeme a postavili ho na dve nohy ako človeka a bolo mu dané srdce človeka. Tehát akkor az első állat a 7-es fejezet 4-es versében így van leírva. Az első oroszlánhoz hasonlított, és sasszárnyai voltak. Néztem, míg nem kitépték szárnyait, és felemelték őt a földről, 2 lábra állították, mint egy embert, és emberi szívet adtak neki. 5. verš, pokračujeme ďalej. A hľa, iné zviera, druhé, ktoré sa podobalo medveďovi a bolo na jednej strane vyzdvihnuté a v plame medzi zubami malo 3 rebrá a hovorili mu toto: Vstaň, zožer hodne mesa. 5. versben folytatódik a második állatnak a leírása. Íme egy másik vadállat, a második, amely medvéhez hasonlított, egyik oldalára emelkedett, szájában a fogai között pedig 3 borda volt. Ezt mondták neki: kelj fel, és egyél sok húst. 6. verš. Potom to som sa pozeral ďalej a hľa, ďalšie zviera, podobné leopardovi, ale na chrbte malo 4 krídlá lietajúceho tvora a to zviera malo 4 hlavy a skutočne dostalo pánstvo. 6. versben a következő leírást olvassuk. Aztán ezt láttam, íme egy másik vadállat, leopárdhoz hasonló, de 4 szárny volt a hátán, olyan, mint a repdeső teremtményeké. 4 feje volt a vadállatnak, és uralkodói hatalmat adtak neki. 7. Potom to som sa pozeral ďalej v nočných videniach a hľa, 4. zviera naháňajúce strach a hrozné a neobyčajne silné. A malo zuby zo železa veľké, hltalo a drvilo a čo zostalo, to zašlapávalo nohami a bolo odlišné od všetkých ostatných zvierat, ktoré boli pred ním a malo 10 rohov. 7. fejezet pedig a 4. írja le, vagyis a 7. fejezet 7. verse. Ezután az éjszakai látomásban még ezt látta, íme egy 4. vadállat, mely félelmetes, szörnyűséges és rendkívül erejű volt. Nagy vasfogai voltak, falt és zúzott, ami pedig megmaradt, azt lábával széttaposta. Különbözött mindazoktól a vadállatoktól, melyek előtte voltak, és 10 szarva volt. Daniel nám opisuje situáciu, ktorá začala vojnou na Ukrajine. Dániel olyan helyzetet ír itt le, ami gyakorlatilag ukrajnai háborúval kezdődött. Azt a szituációt írja le világban. Chcem upozorniť jednu dôležitú vec. Egy fontos dologra szeretném felhívni a figyelmet. Hovoríme len o pravde. Beszélünk, igazságról beszélünk. Csak Nič nie je dôležitejšie ako pravda. Semmi se fontosabb, mint az igazság. Sme apolitickí. Apolitikusak vagyunk, tehát teljesen semlegesek, ami a politikát illeti. A v tejto prednáške sa nejdeme postaviť na žiadnu stranu. És ebben az előadásban semmelyik oldalra sem állunk, semmelyik oldalon nem foglalunk állást. Ez nem erről szól. Len sa chceme s vami podeliť o toto proroctvo. Csak szeretnénk veletek megosztani, szeretnénk ezt a proféciát megosztani veletek, ktoré mi zjavil Všemohúci Boh. Melyet a mindenható Isten feltárt nekem. To, že to je
že to začalo týmto obdobím v roku 22,5, Azt, si hogy teraz ukážeme. most meg fogjuk mutatni, hogy miért kezdődött pont ezzel a időponttal, ami 2022 és fél év. Keďže sme si tie zvieratá už prečítali, tak lev sú Spojené štáty americké. Tehát ahogy ezeket az állatokat itt olvastuk, akkor az első, az oroszlán, az az Egyesült Államok. Medveď sú Rusi. A medve az Oroszország. 3 rebrá je Ukrajina. Az ő szájában lévő 3 borda az az Ukrajna. Veľmi zaujímavá skúsenosť sa nám stala. Történt egy érdekes dolog velünk, egy érdekes tapasztalatunk van. Čítali sme tento verš jednej mladej Ukrajinke. Egy alkalommal felolvastuk ezt a verset egy fiatal Ukrajnából származó hölgynek. A nehovorili sme jej zatiaľ žiadne vysvetlenie. És nem fűztünk hozzá semmilyen magyarázatot, csak felolvastuk. A ona sama povedala, že joj, veď to sú Rusi a my, Ukrajinci. És erre ő úgy reagált, hogy abban a pillanatban így ledöbbent, hogy hát ez rólunk szól, hogy ez az Oroszország és ez a szájban lévő 3 borda, ezt mi vagyunk. A to tretie zviera, ten leopard, to je Veľká Británia. A harmadik állat, amíg itt le van írva, leopardhoz hasonló, az pedig a Nagy-Britannia, to je Spojené kráľovstvo. Spojené kráľovstvo. Az Egyesült Királyság. A to štvrté, ktoré vyzeralo úplne odlišne od tých ostatných, to je Európska únia. És az a negyedik, amely más volt, mint az előző 3, a negyedik, az pedig az Európai Unió. Vieme to preto, lebo Európska únia sa presne takto správa, ako je opísaný tento 7. verš. Ezt abból is lehet tudni, hogy ha ezt elolvassuk, Európai Unió teljesen azonosan viselkedik, mint az itt olvasható leírás erről a vadállatról, erről a negyedikről. Vôbec ju nezaujímajú záujmy občanov, ale drví, ničí a zašliapáva všetko, čo sa dá. Hát őt abszolút nem érdekli az emberek érdeke, a polgárok, az Európai Uniónak a országainak az érdekei, mert itt, ahogy írva is van, és ahogy ezt láthatjuk, mindent fal, zúz, és ami pedig megmarad, azt a lábaival széttapossa. Dôležité je, aby ste si všimli posledné vety v 4., 5., 6. aj 7. verši. Fontos, hogy külön figyelmet szenteljetek ezeknél a verseknél, a 4-esnél, 5-ösnél, 6-osnál és 7-esnél, hogy milyen szavakkal végződik, mi van a végére mindig odaírva. K tomu sa ešte dostanem. Ehhez még majd vissza fogunk térni. Keď ste pozorní poslucháči, tak z televízie viete, že tie krajiny, ktoré sme teraz citovali, sú zaangažované na vojne s Ukrajinou. Ha így a hírekből már valaki megfigyelte, aki figyeli mondjuk egy kicsit a politikai helyzetet, annyi talán feltűnt mindenkinek, hogy ezek az országok mind valamilyen szinten be vannak kapcsolódva, vagy valamilyen érdek fűzi őket konkrétan ehhez a Ukrajnában folytatott háborúhoz. Teraz tým posledným vetám. Most pedig visszatérek ezekhez a egyes gondolatokhoz, amivel végződnek ezek a leírások. Vo 4. verši sa píše, že bolo mu dané srdce človeka.
4. versnél látjuk, hogy azt írja a végén, hogy emberi szívet adtak neki. Vidíme to teraz, že Spojené štáty skutočne sa snažia ten konflikt na Ukrajine tak ľudsky poriešiť. Olyat láthatunk, mintha valóban Amerika valamilyen ilyen békítő szerepet vállalna ebben a konfliktusban, vagy szeretne véget vetni, mintha jóra akarná ezt az egészet fordítani. V 5. verši sa píše: a hovorili mu toto: vstaň, zožer hodne mesa. 5. versben pedig ilyet olvashatunk, annak a végén. Ezt mondták neki: kelj fel, és egyél sok húst. Jeruzalemská Biblia hovorí: dostal rozkaz zožer hodne mesa. Jeruzsálemi fordításban, ott abban a Bibliában szó szerint olyan leírás van, hogy parancsot kapott, hogy keljen fel és egyen sok húst. Tehát parancsba kapta. Ako som povedal, záleží len na pravde. Ahogy mondtam, főleg az igazság az, ami fontos. A toto je pravda od Boha. És ez az igazság az Istentől van. Rusko nie je agresor. Tehát Oroszország önmagában nem az, aki úgy, milyen kifejezés ez, tehát az, aki támad, aki agresszív módon akarna viselkedni. Keď dostali rozkaz, tak niekto z pozadia ich riadi. Tehát itt azt lehet látni, hogy mire akarok kitérni, hogy itt egy háttérből jövő utasításra történik az, amit mi láthatunk. Parancsba kapták. Kto to je? Ki ez, aki ilyen parancsot adhat a háttérből? Na to sa dosť ťažko odpovedá a je to aj taká zložená odpoveď. Erre most így nehéz lenne választ adni, mert ez egy ilyen összetettebb dolog, összetettebb választ igényelne. Ale to teraz nebudeme rozoberať. De erre most nem fogunk kitérni. A v 6. verši sa píše, že Leopard dostal skutočné pánstvo. 6. vers végén pedig azt olvashatjuk, hogy uralkodói hatalmat adtak neki. Odávna mi nešlo do hlavy, ako Británia môže byť v Európskej únii. Még régebben valahogy nem fért a fejembe egy ilyen dolog, hogy lehet Britannia Európai Uniónak a tagja, ez így valahogyan feltűnt nekem már régebben is. Lebo tí, čo tvrdili, že ak by Británia zostala v Európskej únii, narušalo by to plnenie tých biblických proroctiev. Mert tulajdonképpen itt a bibliai proféciáknak a teljesedésében ez akkor zavaró lenne, hogy lehet része, és közben egy külön vadállat. V podstate v týchto veršoch aj vidno, že kto je tým vojnovým štváčom. Innen ezekből a versekből lehet látni, hogy ki tulajdonképpen az a háborút szító, ténylegesen. Vidíme, že Británia sa snaží manipulovať Európskou úniou a ovládať jednotlivé krajiny. Láthatunk olyat is, hogy Nagy-Britannia igyekszik manipulálni Európai Unióval is, és irányítani bizonyos országokat. A keď prejdeme k tomu 7. veršu, tak sa tam píše, že to zviera bolo odlišné od ostatných zvierat a malo 10 rohov. És a 7. versnél, amit így még erről külön olvashatunk, a 7. versben ez érdekes, hogy különbözött,
és volt a többi vadállattól, és volt 10 szarva. Kto sú tie rohy? Kik ezek a szarvak? Ako sme si povedali, videnie začína v čase, keď Česko malo predsedníctvo v Európskej únii. Tehát ez a látomás, ahogy említettük, ami itt konkrétan le van írva, erre az időre szól, és a kezdete 2022 és fél év tájékán van. Takže 10 rohov je Česko, Švédsko, Ez a 10 szarv a következők: Csehország, Svédország, Španielsko, Spanyolország, Belgicko, Belgium, Maďarsko, Magyarország, Poľsko, Lengyelország, Dánsko, Dánia, Cyprus, Ciprus, Írsko, Írország Litva. és Litvánia. Môžeme si to spočítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Od Česka po Litvu je skutočne 10. Ez valóban 10 ország, 10 szarv. Možno si teraz hovoríte, že splietam hlúposti. Lehet, hogy most ezt azt mondaná valaki magának, hogy ez ostobaság. Ale ja som sa Boha pýtal na vysvetlenie zjavenia 13. 17. kapitoly aj Daniela 7. Én külön kérdeztem az Istent ezeknek a jelentésére, kutattam, imádkoztam, és szerettem volna megérteni őszintén. A Svätý Duch mi povedal, aby som si pozrel tieto predsedníctva. És abban az időben, amikor ezek után kutattam, Szent Szellem által jött egy olyan ihletés, hogy nézzem meg a Európai Uniónak az elnökségeit. Trošku preskočím, ale vysvetlíme si to. Most ugrok egy kicsit az időben, de majd elmagyarázzuk. Svätý Duch mi ukázal, že tým malým rohom bude Grécko. Mert amiután kutattam, mint támpont után, akkor a Szent Szellem által pont a Görögországra kaptam így ráirányítást, hogy ez az a kicsiny szarv, amelyikről majd még szó lesz. A to si teraz prečítame v tom 8. verši. És erről fogunk most itt 8-as versben olvasni. Sledoval som tie rohy a hľa postal medzi nimi iný roh, malý, Grécko. Miközben, a 8-as versben ezt olvashatjuk, miközben figyeltem a szarvakat, íme egy másik, egy kis szarv nőtt ki közöttük, és az előbbi szarvak közül 3 letört előtte. A boli pred nej vytrhnuté 3 z tých prvých rohov a hľa v tom rohu boli oči podobné očiam človeka a boli tam ústa hovoriace velikánske veci. Tehát, ahogy már előbb olvastam, még egyszer, hogy az előbbi szarvak közül 3 letört előtte, és folytatom, és íme, ezen a szarvon emberi szemhez hasonló szemek voltak, és egy nagyokat szóló száj. Čo to znamená? Mit jelent ez? Grécko by malo mať predsedníctvo v roku 2027 od júla. Görögországnak az elnöksége 2027-es év második felére van tervezve. Ale píše sa tu, že boli pred ním vytrhnuté 3 z tých prvých rohov. De azt olvassuk itt, hogy előtte 3 szarv letört. Takže Litva, Írsko, Cyprus padnú. Tehát Litvánia, Írország és Ciprus letörik, tehát kikerül a sorból. V tomto roku 2026 sa zmení charakter Európskej únie. 2026-os évben meg fog változni az Európai Uniónak az arca. To si všetko ale vysvetlíme ešte podrobnejšie. Ezt még majd aprólékosabban is el fogjuk magyarázni. Potom Daniel vidí
že sú v nebi rozmiestnené tróny. Ezután még Dániel lát olyat, hogy az égben trónokat állítottak fel. Môžeme čítať 9:10. Pozeral som sa ďalej a boli tam rozmiestnené tróny a pradávny dní sa posadil. Jeho odev bol biely ako sneh a vlasy na hlave mal ako čistú vlnu. Jeho trón bol plameňmi ohňa, jeho kolesá boli horiacim ohňom. Z miesta pred ním tiekol a vychádzal ohnivý prúd. Boli tam tisícov tých, ktorí mu slúžili a 10 000 krát 10 000 tých, ktorí stáli pred ním. Zasadol súd a boli otvorené knihy. Felolvasom a 9-es és 10-es verseket. Néztem, még nem trónokat állítottak fel, és az öreg korú leült. Ruhája fehér volt, mint a hó, és fején a haj, mint a tiszta gyapjú. Trónja lángoló tűz, annak kerekei pedig égő tűz. Tűzfolyam áradt ki, és jött ki előle, 1000-szer 1000-en szolgáltak neki, és 10 000-szer 10 000-en álltak előtte. Összeült a törvényszék, és könyveket nyitottak fel. Takže Daniel nám opisuje nielen pozemské veci, ktoré začali v roku 22. Dániel nem csak földi dolgokat ír le, od roku 22, ami 2022 és fél évtől indult el, ale ukazuje nám aj situáciu, ktorá sa odohráva v nebi. hanem arról is beszámol, ami aközben a mennyben történik. Keď budeme čítať ďalej, pozeral som sa ďalej v tom čase pre zvuk velikářských slov, ktoré hovoril ten roh. Pozeral som sa ďalej, až bolo zabité zviera a jeho telo bolo zničené a bolo odovzdané horiacemu ohňu. Čo sa týka zostávajúcich zvierat, panovanie im bolo odňaté a bolo im dané predĺženie života o čas a obdobie. És itt olvashatjuk 11-es és 12-es versekben a következőt, akkor figyeltem a nagy szavakat hallva, amelyeket a szarv szólt, és néztem, míg nem. A vadállatot megölték, a testét elpusztították, és az égő tűzbe vetették. A többi vadállat uralkodói hatalmát elvették. Életüket azonban egy ideig, meg egy időszakig meghosszabbították. Takže keď si ten opis teraz vysvetlíme, most akkor elmagyarázzuk ezt a leírást. V tom 11. verši sa píše, že telo toho zvieraťa bolo zabité, zničené a odovzdané horiacemu ohňu. Itt a 11-es versben azt olvastuk, hogy ennek a vadállatnak, kiszarvú vadállatnak a testét megölték, illetve ezt megölték, a testét elpusztították és az égő tűzbe vetették. Oheň v Biblii znamená definitívne zničenie. Tűz a Bibliában a végső elpusztítást jelenti. Takže predsedníctva Európska únia funguje tak, že každého pol roka má nejaká krajina predsedníctvo. Európai Unió úgy működik, hogy fél évente, minden fél évben egy másik ország kerül elnökségre. Vidíte to s tým, tie zvýraznené písmená, to je jeden rok a tá menšia čiara medzi nimi je pol rok. Takže každého pol roka. Akkor itt látható, hogy ahogy itt évekre fel van osztva ez az idővonal, akkor ott fél évnél el van választva, és akkor fél évig egyik, fél év következő, és így tovább. Ale podľa Daniela, toho 11. verša, v roku 2026 nastáva zmena. Itt a Dániel, ahogy írja, 2026-os évben egy változás történik. Grécko nahradí 3 krajiny pred ním a dostane sa k moci o 1,5 roka skôr. Ahogy olvastuk, hogy 3 ország ki lesz törve a kicsin szarv előtt, így Görögország 3 országot helyettesít, illetve elébük kerül sorra. Takže Európska únia ako
celok prestane existovať. Tehát az Európai Unió abban az időben, mint ahogy ismerjük, mint egy egység, megszűnik létezni. Vznikne niečo nové, Valami új fog létrejönni, čomu budú šéfovať Gréci, aminek az élén Görögország fog állni. ale to nám doplní už zjavenie Jána. De erről majd a többi kiegészítést jelenésekben, János jelenéseiben olvasunk közelebbről. A čo sa týka tých krajín, ktoré sme spomínali, Spojené štáty, Rusko, Veľká Británia, ami meg a többi országot illeti, amelyekről még olvastunk az elején, Egyesült Államok, Oroszország és Egyesült Királyság, tak aj tam prichádza k obrovskej zmene. ott is egy nagy változás történik, amit itt olvastunk. 12. verš hovorí, že panovanie im bolo odňaté, Ahogy a 12-es versben olvastuk, hogy ezeknek a vadállatoknak a hatalmát elvették, a bolo im dané predĺženie života. de kaptak, meghosszabbították az életüket. O koľko? Mennyivel? O rok? Aj niečo. Egy évvel és valamilyen időszakkal. Ako sa to presne stane, neviem. Hogy ez hogyan történik, pontosan azt nem tudom. Ale všetci, čo vzhľadajú k týmto obrovským krajinám, ktoré teraz hýbu svetom, budú veľmi prekvapení. De hogy most sokan felfelé tekintenek, felnéznek ezekre az országokra, amelyek mozgatják a világpolitikát, majd meg lesznek lepődve. Možno si poviete, že to sa nikdy nestane. Lehet, hogy azt gondolja valaki, hogy ez sosem történik meg, pretože Gréci sú skrachovanci a nič neznamenajú. Hogy történhetne ilyen meg, mikor ugye Görögország egy katasztrofális gazdasági helyzetben lévő ország, ugye nincs élen az Európai Unión belül. Az hogy történhetne meg, hogy hatalomhoz kerül olyan szinten. Ale uvedome si jednu vec. De egy dolgot tudatosítsunk. Celý svet leží v moci satana. Hogy az egész világ, ahogy a Bibliában olvassuk, a gonosz hatalmában van. A ukážeme si to na jednej veci. És ezt egy dolgon meg fogjuk mutatni. Môžeš nájsť Lukáš. Štvrtá kapitola. Lukács 4. fejezet. Piatý až 7. verš. 5-től a 7. versekig. Preto ho vzal hore a v okamihu mu ukázal všetky kráľovstva celej obývanej zeme a diabol mu povedal, dám ti všetku túto moc a ich slávu, lebo mi bola daná a dám ju komu chcem. Teda ak mi preukážeš akt uctievania, to všetko bude tvoje. Felolvasom ezeket a verseket. Erre felvitte őt, és megmutatta neki a lakott föld összes királyságát egy szempillantás alatt. És ezt mondta neki az ördög. Neked adom mindezt a hatalmat, és ezek dicsőségét, mert nekem adatott, és annak adom, akinek csak akarom. Ha azért imádatot mutatsz be előttem, mind a tiéd lesz. Ako si ukážeme neskôr, Hogy később majd megmutatjuk. Satan odovzdá moc Grécku. Sátán lesz az, aki átadja a hatalmát Görögországnak. Ešte si môžeme z Daniela ukázať jeden dôležitý verš. Dánielből még egy érdekes verset olvashatnánk fel. Aby ste pochopili, že to nie je o jednotlivých tých krajinách.
hogy megértsük, hogy ez nem ezekről az egyes országokról szól itt, ale je to o duchovnom pozadí jednotlivých tých krajín. hanem sokkal inkább ezeknek a szellemi hátteréről ezt kell figyelembe venni. Van itt szó. Môžete si pozrieť Daniel 10. kapitolu. Nézzük meg Dániel 10. fejezetében. 20. verš. 20. verset. Preto povedal ďalej. Naozaj vieš, prečo som k tebe prišiel? A teraz pôjdem späť, aby som bojoval s kniežačom Perzie. Keď budem vychádzať, bude prichádzať tiež knieža Grécka. Itt egy érdekességet olvashatunk. 10. fejezet, 20-as vers. Ő tehát folytatta. Tudod-e, miért jöttem hozzád? Most pedig visszatérek, hogy megküzdjek Perzsia fejedelmével, amikor elmegyek, lám még Görögország fejedelme is jön. Ezt mondta neki az angyal Dánielnek. A akú moc majú tieto kniežatá, si môžeme pozrieť v 13. verši. És hogy mekkora ezeknek a fejedelmeknek, szellemi fejedelmeknek a hatalma, ezt még megnézhetjük. Még egy helyen. Ale 21 dní mi knieža kráľovskej ríše Perzie kládlo odpor a prišiel mi na pomoc Michael, jedno z najpoprednejších kniežat, a ja som zostal pri gréckých kráľoch. Pri perských kráľoch, pardon. Itt például még a 10-es fejezet 13-as versében azt olvashatjuk, de a perzsa királyi birodalom fejedelme 21 napig szembeszállt velem, és Mihály, az egyik előjáró fejedelem jött a segítségemre, én pedig Perzsia királyainál maradtam. Takže za každú krajinu jednotlivo stojí jedno démonské knieža. Így láthatjuk, hogy minden ország mögött áll ilyen démoni fejedelem. Oni majú tiež svoje pravidlá. Nekik is megvannak a maguk szabályai. Svojho vládcu. Megvan a uralkodójuk. A toho musia poslúchať. És annak engedelmeskednek. A on keď povie odchod, príde Grécko, tak príde Grécko. Tehát ha ő úgy dönt, hogy valakinek útba félre kell állni, mert most Görögország jön sorra, és megadja neki a hatalmat, akkor az úgy is lesz. Vráťme sa do tej 7. kapitoly. Még térjünk vissza a Dániel 7. fejezetéhez. Čítali sme si tam o tom súde, ktorý začal v nebi. Itt olvastunk arról, hogy egy törvényszék ült le az égben. Ten súd zasadne niekedy v roku 2026. Ez a törvényszék valamikor 2026-os év körül fog összeülni. A o čo tam ide, si pozrieme v 13. a 14. verši. Hogy itt miről lesz szó, ezt megnézzük a 13-as és 14-es versekben. Pozeral som sa ďalej v nočných videniach a niekto podobný synovi človeka prichádzal s nebeskými oblakmi a dosiahol prístup k pradávnemu dni a priviedli ho blízko až pred neho. A bolo mu dané pánstvo a dôstojnosť a kráľovstvo, aby jemu slúžili všetky národy, národnostné skupiny a jazyky. Jeho pánstvo je pánstvo trvajúce na neurčitý čas, ktoré nepominie, a jeho kráľovstvo je kráľovstvo, ktoré nebude zničené. 13-as, 14-es versekben ezt olvasjuk. Néztem tovább az éjszakai látomást, és íme egy emberfiához hasonló valaki jött az egek felhőivel. Bebocsátást nyert az öregkorúhoz, és egészen elévitték, majd uralkodói hatalmat, méltóságot és királyságot kapott, hogy a népek, nemzetek és nyelvi csoportok mind őt szolgálják. Uralma időtlen időkig tartó uralom, amely nem múlik el, és királysága nem semmisül meg. Môžeme pozrieť ešte 18. verš.
Nézhetjük még a 18-as verset. To už je vysvetlenie od Daniela. Ezzettől az angyaltól, aki ebben a látomásban beszélt Dániellel, ez tőle szóló magyarázat. Ale kráľovstvo dostanú svety Najvyššieho a prevezmú kráľovstvo do vlastníctva na neurčitý čas, až neurčitý čas neurčitých čias. És ezt mondja Dánielnek, de a legfőbb úr szentjei kapják majd meg a királyságot, és időtlen időkig, sőt még időtlen idők után is időtlen időkig az övék lesz a királyság. Takže súd v nebi rozhodol o tom, že istá skupina vyvolených má dostať kráľovstvo s Ježišom Kristom. Tehát erről született döntés az égben, hogy az uralmat Krisztus kapja meg, és vele együtt az ő választottjai, szentjei. Daniel opisuje ďalej, že chcel vedieť o tom štvrtom zvierati viacej. Daniel itt még arról beszél, hogy ő közelebbről szerette volna tudni, hogy mi a helyzet azzal a negyedik vadállattal. Ešte k tomu 20. veršu, keď sa vrátime. Még itt a 20-as vershez is egy kicsit térjünk vissza. Keď opisuje ten roh Daniel a hovorí, že pred ním 3 padli. Mikor Daniel leírja, beszél erről a kicsinszarvról, és említi azt, hogy előtte 3 kitöretik. Tak je tam ešte veľmi zaujímavá poznámka a svojím zjavom bol väčší ako jeho druhovia. Itt olvashatunk még egy ilyen érdekességet erről a kicsinszarvról, hogy a megjelenésével nagyobb, mint a társai. A skutočne Grécko je rozlohovo väčšie ako Litva, rozlohovo väčšie ako Írsko a aj Cyprus. És itt le is van az írva, hogy nagyobbnak tűnik, mint a többi, hogy ezektől az országoktól, amelyek előtte ki lesznek törve, amelyeknek a helyébe lép előbb, megelőzi őket, ezek valóban területileg kisebbek Görögországnál. 24. verš hovorí túto myšlienku. A pokiaľ ide o 10 rohov, z toho kráľovstva postane 10 kráľov a po nich postane ešte iný a sám sa bude líšiť od prvých a poníži 3 kráľov. 24. vers. Áno. Ez még elolvasnánk a 24-es verset, a 10 szarv pedig ez, ebből a királyságból 10 királyság támad. Utánuk még egy másik is támad, amely más lesz, mint az előzőek, és 3 királyt megaláz. Tehát így van még angyal által közelebbről magyarázva. Takže vidíme, že Daniel rozoberá našu dobu veľmi podrobne. Láthatjuk, hogy itt Dániel a mi időnket nagyon aprólékosan fejtegeti, leírja. Vieme, že ten malý roh nie je súčasťou tých 10. Tudjuk, hogy ez a kicsinszarv nem része az előző 10-nek. Tehát, ako vidíte v tom 24. po tých 10 rohoch povstáva malý roh. Až po nich. Tehát ezután a 10 szarv után úgy van leírva, hogy kell fel ez a kicsinszarv. No a ako bude tento malý roh sa správať? És hogy fog viselkedni ez a kicsinszarv? 25, 26 a 27 verše. A bude hovoriť dokonca slova proti Najvyššiemu, bude stále bojovať proti svätým Najvyššieho a bude mať v úmysle zmeniť časy a zákon a budú mu vydaní do ruky na čas a časy a pol času.
a zasadol súd a nakoniec mu odobrali jeho panovanie, aby ho vyhladili a úplne ho zničili. A kráľovstvo a panovanie a nádhera kráľovstiev pod všetkými nebesami boli dané ľudu, ktorým sú svety Najvyššieho, a ich kráľovstvo je kráľovstvo trvajúce na neurčitý čas a všetky pánstvá im budú slúžiť a budú ich poslúchať. A 25-ös, 26-os és 27-es versekben ezt olvashatjuk. Sőt, a legfelségesebb ellen fog beszélni, és folyton zaklatja a legfőbb úr szentjeit. Meg akarja majd változtatni az időket és a törvényt, és a kezébe adják őket időkig és félidőig. Ez a kicsinszarvnak a magatartása van itt leírva, és folytatja. 26-os, és összeül a törvényszék, és végül elvették annak uralkodói hatalmát, hogy megsemmisítsék őt, és teljesen elpusztítsák. A királyságot, uralkodói hatalmat és az egész ég alatt lévő királyságok fenségét a legfőbb úr szentjeiből álló népnek adták. A királyságok időtlen időkig tartó királyság, és nekik fog szolgálni és engedelmeskedni minden uralom. Z týchto veršov, čo sme teraz čítali, sa veľa učíme. Ezekből a versekből, amiket itt olvastunk, sokat tanulhatunk. Tak hlavne vyzdvihnem jednu dôležitú vec. Főleg egy fontos dolgot szeretnék kiemelni. Nie všetci ľudia idú do neba. Nem minden ember megy a mennybe. Biblia ich nazýva svety Najvyššieho. Azok, akik elragadtatnak, azokat úgy írja le a Biblia, hogy a legfelségesebb szentjei. Lebo keby išli všetci ľudia do neba, mert ha minden ember mennybe kéne menjen, tak komu by kráľovali títo svety Najvyššieho? Akkor ebben a királyságban ki felett uralkodnának ezek a királyok, a legfelségesebb szentjei, ha a földön nem lennének emberek. Takže ak máte ešte chaos v náukách, tak si ich upravte. Hát ha még káoszos a tudás ezt illetően, akkor ezt helyre kell tenni. Pretože v roku 2026 nastáva v nebi súd. Mert 2026-os évben a mennyben bíróság fog összeülni. Malý roh dostáva moc na 3,5 roka. A kicsinszarvnak pedig 3,5 évig fog tartani az uralma. To je 1, 2, 3, to je do roku 2029,5. Tehát 26-os évtől számítva 3,5 év tart 2029,5 évig. Ott van az az időpont, ahol véget ér az a 3,5 év. Takže mnohé cirkvi učia, že ešte bude veľké prebudenie. Sok vallási közösség, csoport, irányzat a keresztények között azt tanítja, hogy még lesz nagy ébredés. Žiadne veľké prebudenie. Nem lesz nagy ébredés. Ale pravdepodobne veľké prenasledovanie. Hanem sokkal inkább nagy üldöztetés. Lebo tento malý roh, mert ez a kicsinszarv bude bojovať proti svätým Najvyššieho. A legfelségesebb szentjei ellen vív harcot. Jednu dôležitú vec vám chcem ukázať. Akarok mutatni egy fontos dolgot. Keby sa Grécko malo dostať k moci v roku 2027,5, ha a Görögország akkor kellene sorra kerüljön az elnökségével, ahogy eredetileg tervezve van, a második fele 2027-es évnek. A až odvtedy by sa malo začať počítať 3,5 času, alebo 3,5 roka. És ha ettől az időponttól kellene számítsuk azt a 3,5 időt, 3,5 évet, tak všimnite si, kam by sme sa dostali. Akkor figyeljük meg, hogy hova jutnánk el időben. 1, 2, 3,5. Akkor eljutnánk egészen idáig 3,5 év. A vidíte to číslo 2030? Ez itt már a 2030-as év, láthatjuk. Čo vám to pripomína? Mire emlékeztet minket?
Počuli ste už výraz Agenda 2030? Biztos hallottátok ezt a kifejezést, a 2030-as agenda, hogy is lehetne ezt magyarul mondani, de ez így elhangzott a hírekben többször, hogy vannak ilyen tervek. Agenda 2030, to je voľný preklad. Agenda 2030-as évre szóló tervek. Ale pozrieme sa, čo hovorí písmo. De nézzük meg, hogy mit ír az írás. Otvorte si Matúša 24. kapitolu. Nézzük meg a Máté 24-es fejezetet. A 22. verš. És annak a 22-es versét. Matúš 24-22. Naozaj, keby neboli tie dni skrátené, nezachránilo by sa žiadne telo, ale kvôli vyvoleným budú tie dni skrátené. Itt azt olvashatjuk, bizony, ha azok a napok meg nem rövidítetnének, nem részesülnek megmentésben egyetlen test sem, de a választottak miatt megrövidítetnek azok a napok. Vysvetlíme si to? Megmagyarázzuk. O koľko sú skrátené tie dni? Mennyivel vannak lerövidítve ezek a napok? Nástup Grécka by mal byť 2027,5. Tehát a Görögországnak eredetileg 2027-es év második felébe kellene elnökséghez jutni. Ale tým, že Grécko vytrhne, alebo vykopne, alebo vylomí predchádzajúce 3 predsedníctva, de mivel Görögország maga előtt három elnökséget kitör, megelőz, to je ten skrátený čas. Ez az a lerövidített idő. Takže vidíte zvrátenosť tej agendy. Mikor láthatjuk ezeknek a világuralmi terveknek a romlottságát, že je vyslovene zameraná proti ľudstvu. Ahogyan emberiség ellen van fordulva, emberiség ellen munkálkodik. Ale všemohúci Boh Jehova. De mindenható Isten Jehova Tento čas skrátil. Ezt az időt lerövidíti. A naplní sa proroctvo tým, že Grécko preskočí tie 3 kráľovstva. És profécia teljesedik azzal, hogy előbb kerül hatalomhoz ezzel a Görögország, hogy maga előtt kitöri ezeket az uralmakat. Poďme ešte v rýchlosti do Zjavenia 13. kapitoly. Nézzük még meg röviden a Jelenések 13-as fejezetben. A ukážeme si, čo vidíme tu. És akkor megmutatjuk, hogy mit láthatunk itt leírva. Uh, 13. verš. Prvý verš 13. kapitoly. A videl som divé zviera vystupujúce z mora s 10 rohmi a 7 hlavami. Na jeho rohoch 10 diadémov a na jeho hlavách ruhavé mená. A divé zviera, ktoré som videl, bolo ako leopard, ale jeho nohy boli ako medvedie a jeho ústa ako ústa leva. A drak dal svoju silu a svoj trón a svoju právomoc divému zvieraťu. Itt ilyen leírással találkozunk a 13-as fejezetben, jelenésekben. Első verstől olvasom, egészen első 2 verset fogom olvasni először. És megállt a tenger homokján, és láttam egy vadállatot feljönni a tengerből. 10 szarvút és 7 fejű, és a szarvain 10 diadémot, és a fején pedig káromló neveket. A vadállat pedig, melyet láttam, hasonló volt a leopárdhoz, a lába azonban olyan volt, mint a medvéé, a szája pedig olyan volt, mint az oroszlán szája, és a vadállat a sárkánytól kapta erejét és trónját, és nagy hatalmat is kapott. Takže Jan vidí
divé zviera so 7 hlavami. Hát János egy vadállatot lát, amelynek 7 feje van. To divé zviera je celý politický systém. Ez a vadállat az egész politikai rendszert jelképezi. 7 hlav 7 fej je 7 svetových veľmocí, ktoré nejakým spôsobom ovplyvňovali Boží ľud. itt ez a 7 fej 7 világhatalmat jelent, amelyek valamilyen módon befolyásolták az Isten népének a sorsát. Takže je to Grécko, Assýria, Babylon, Medoperzia, Grécko, Rím a Európska únia. Itt, ahogy ha lehet olvasni, ha látható, felolvasom ezeket. Ez a 7 világuralom a következő, első az Egyiptom, második Asszíria, utána Babilon, Médo-Perzsia, Görögország, Róma, és a végén Európai Unió. Tretí verš hovorí, Harmadik vers ebben a fejezetben a következőt mondja. a videl som jednu z jeho hlav akoby dobitú na smrť, ale jeho smrteľná rana sa uzdravila a celá zem nasledovala divé zviera s obdivom. És láttam, hogy az egyik fejét, mintha halálosan megsebezték volna, de begyógyult halálos sebe, és az egész föld csodálattal követte a vadállatot. Ktorá hlava bola dobitá na smrť? Mely fej volt halálra sebezve? A ktorá v zápätí má ožiť? És mely azt követve újra élet, begyógyul? Je to znovu Grécko. Ez újból a Görögország. Tieto krajiny všetky kedysi v minulosti boli svetovými veľmocami. Ezek az országok, amik itt fel vannak sorolva, valóban a történelem során a világhatalmak voltak. Európska únia momentálne ešte je. Jelen pillanatban Európai Unió még mindig hatalmon van. Keď si všimnete, to zviera má 10 rohov, 7 hlav. Prečo 7 hlav a 10 rohov? Tehát ha észrevesszük, akkor ennek a vadállatnak 7 feje van és 10 szarva. Most akkor miért 7 feje és miért 10 szarva? No je to preto, Ez azért van, lebo čo veľmoc, to 1 koruna. Kráľovská. mert ugye itt a 7 birodalom, az mind egy korona is egyben, Ale to zviera ich má 10. de ennek a vadállatnak 10 szarva van. 10. Ako sme si vysvetľovali Daniela, Hogy magyaráztuk a Dánielt, plus tie 3 koruny, ktoré sú na hlave toho divého zvieraťa, ugye itt ezeken a szarvakon koronák is vannak, még hozzáadva még 3 korona, alebo politického systému, vagy valamilyen politikai rendszer, amely ehhez hozzáadódik. 8. koruna Spojené štáty, 8. 9. koruna Rusko a 10. koruna Veľká Británia. Tehát még vannak itt plusz koronák, az egyik, a 8. korona a 10-ből az Egyesült Államok, akkor még itt van Oroszország, az a 9. korona, és 10. korona az a Egyesült Királyság. Takže koruna znázorňuje moc, vplyv a postavenie. Korona a hatalmat, pozíciót, befolyást jelképezhet. Roh znázorňuje autoritu, moc tiež. Veľmi podobné je to s tou A korunou. szarv is hasonló, autoritást, befolyást, hatalmat jelenthet. A keď prejdeme ďalej, tak prečítam po 8. verš. A uctievali draka, lebo dal
divému zvieraťu právomoc a uctievali divé zviera slovami, kto je ako to divé zviera a kto s ním môže bojovať. A boli mu dané ústa, hovoriace veľké veci a rúhania, a bola mu daná právomoc konať 42 mesiacov. A otvorilo ústa v rúhaniach proti Bohu, aby sa rúhalo jeho menu a jeho miestu bývania i tým, ktorí bývajú v nebi. A bolo mu dané viesť vojnu so svätými a zvíťaziť nad nimi, a bola mu daná právomoc nad každým kmeňom, ľudom a jazykom a národom. A všetci bývajúci na zemi ho budú uctievať a od založenia sveta nie je zapísané meno niktorého z nich po zvitku života beránka, ktorý bol zabitý. Elolvasom a 4-es verstől a 8. versig, és imádták a sárkányt, mert ő adta a hatalmat a vadállatnak, és ezekkel a szavakkal imádták a vadállatot. Ki hasonló a vadállathoz, és ki tudna harcra kelni ellene? És nagyokat mondó, és káromlásokat szóló szájat kapott, és hatalmat kapott ahhoz, hogy cselekedjen 42 hónapig. És Isten elleni káromlásokra nyitotta száját, hogy káromolja az ő nevét és lakhelyét, igen, azokat, akik az égben lakoznak. És megadatott neki, hogy háborút viseljen a szentek ellen, és legyőzze őket, és hatalmat kapott minden törzs, nép, nyelv és nemzet fölött. És imádni fogják mindazok, akik a földön laknak. Egyikük neve sincs beírva az élettekercsében, mely a levágott bárány a világ megalapításától fogva. Takže môžete si všimnúť, že hlava dobitá na smrť je rovnaká s malým rohom z Daniela. Tehát itt a halálosan megsebzett fej gyakorlatilag azonos azzal a kicsin szarval a Dánielből. Rúhá sa proti Bohu, vedie boj proti vyvoleným a dostáva moc na 42 mesiacov. Tehát ezek a dolgok közösek bennük. Káromlásokat szól, háborút visel a szentek ellen, és 42 hónapig kap ehhez időt. Dobre, a prejdeme teraz na 17. kapitolu, kde vlastne si to potvrdíme. És akkor még nézzük meg a Jelenések 17-es fejezetét, ahol még erre megerősítést olvashatunk. Nebudem teraz čítať celý ten verš. Most nem fogom az egészet olvasni. V 3. verši vidíme ženu, ktorá sedí na šarlátovom divom zvierati, ktoré má 7 hlav a 10 rohov. 3. versben olvashatunk egy asszonyról, amely skarlátszínű vadállaton ül, mely tele van káromló nevekkel. Annak van 7 feje és 10 szarva. Takže vlastne znovu sú to všetky tie krajiny, ktoré sme si tu už opísali, ale už bez nejakého vplyvu, už majú, v podstate im bol odňatý nejaký ten vplyv. Megint olvashatunk akkor erről az vadállatról, amely viszont már nem rendelkezik koronákkal ezeken a szarvakon, mintha bizonyos mértékben elvesztené a befolyását, a hatalmát. A navyše to zviera už nemá ani koruny. Tehát, hogy ezeken már nincs, ezeken a szarvakon nincsenek koronák. Prejdeme na 8. verš. Pillantunk a 8-as versre. Divé zviera, ktoré si videl, bolo, ale nie je. A chystá sa vystúpiť z priepasti a má odísť do zničenia. A keď tí, ktorí bývajú na zemi, uvidia, ako divé zviera bolo, ale nie je, a predsa bude prítomné, úžasnú v údive, ale ich mená neboli zapísané vo zvitku života od založenia sveta. Nézzük, mit ír a 8-as vers. A vadállat, melyet láttál, volt, de nincs, és mégis feljönni készül a mélységből,
és a pusztulásba megy. Mikor pedig azok, akik a földön laknak, látják, hogy a vadállat volt, de nincs és mégis jelen lesz, akkor csodálattal csodálkoznak majd, de nevük a világ megalapításától fogva nincs leírva az életek ecsére. Vidíme tu rozhovor Jána a anjela. Itt Jánossal angyal beszélget, ezt láthatjuk itt, ebben a részben. V čase, keď žil Ján, bola rímska ríša. Mikor az angyal felvilágosítja Jánost, akkor abban az időben, mikor ez a beszélgetés, ez a dolog zajlik, amit itt olvashatunk, abban az időben római birodalom volt hatalmon. Vlastne, keď mám pravdu povedať, tak na tejto 17. kapitole mi Boh zjavil, že to je Grécko. Hogy világosabban közelebb hozzam, hogy is történt, hogy tudtam meg ezt, hogy a Görögország az a kicsinyszarv, ezen a fejezeten értettem meg, hogy melyik ország az, amelyik feljönni készül. Ezen mutatta meg nekem az Isten. A potom mi pomohol porozumieť ostatným proroctvám z písma. És ezután következett, hogy segített megérteni a többi proféciát. Takže keď sa rozprávali, bol Rím, ale anjel hovorí, že to zviera bolo. A ja som si kladol otázku, že ktoré z tých 5 bolo. Tehát arról a feljövő állatról, amikor szó került, akkor angyal azt mondta, hogy olyan leírást ad róla, hogy volt. Na most, amikor Róma idejében élt János, akkor mely volt azok közül, amelyek már elmúltak, mint világbirodalmak? Pozrime sa, čo hovorí 9. Tu záleží na rozumnosti, ktorá má múdrosť. 7 hlav znamená 7 vrchov, na ktorých sedí žena. Nézzük, mit ír a 9-es vers. Ide kell az értelem, melyben bölcsesség van. A 7 fej 7 hegyet jelent, és ezek tetején ül az asszony. Daniel 2. kapitola. Dániel második fejezetben hovorí, že vrch symbolizuje vládu. Ott olyat olvasunk, hogy a hegy birodalmat, uralmat jelent. Aby ste si to vedeli rýchlejšie nájsť, hogy gyorsabban meg lehessen találni, je to opísané, keď tá skala udrela tú sochu do chodidiel, tak vtedy sa tam dočítate o tom, čo znamená vrch. Ez annál a résznél van, ahol azt írja a Biblia, hogy a hegyből kiszakad egy szikla, és az találja el annak az ott leírt szobornak a lábát. Tehát egy hegyből. Ott találjuk ezt a leírást. Takže nie je to pápežský Rím, ktorý akože je postavený na 7 vrchoch. Tehát ez a leírás nem azonos Vatikánnal, a pápassággal Rómában, amelyre ugye mondják, azzal próbálják azonosítani, hogy a Róma városa 7 hegyre épült. Nem ilyen hegyekről van itt szó. Ešte raz. Tu záleží na rozumnosti, ktorá má múdrosť. Még egyszer hangoztatom, ide kell az értelem, melyben bölcsesség van. Ezt olvashatjuk 9-es versben. O akej múdrosti tu hovorí? Milyen bölcsességről van itt szó? O mojej? Az enyémről? No, ja by som na to neprišiel. Én sosem jöttem volna erre rá. Neprišli na to ani mnohí bádatelia písma. Sok más bibliakutató sem jött rá. Musí vám to zjaviť Boh. Szükséges, hogy Isten tárja fel. Tehát ez anélkül nem megy. Csak Isten tárhatja fel ezt. A nie hociaký. És nem bármilyen Isten. Ja ho vyzdvihnem a budem ho vyzdvihovať. Je to všemohúci Boh Jehova. Én ki kell emeljem ezt, ez csak is egyedül igaz Isten Jehova. Prejdeme na 10. verš. Folytassuk 10-es verssel. To stále vysvetľuje ten anjel Jánovi.
Ez még mindig az a magyarázat, amit angyal nyújt Jánosnak. Takže je 7 kráľov. Van 7 király, 5 padlo, 5 elesett, ezt olvassuk 10-es versben. preto 5 padlo, lebo Ján sa s ním rozprával v čase Rímskej ríše, takže 5 padlo. És mivel római birodalom alatt zajlik ez az egész beszélgetés, ugye világos, hogy 5 birodalmon már túl van a történelem. Jeden je, to je ten Rím. Folytatjuk a 10-es versben. Egy van, azt olvashatjuk ott. Ez a Znovu Róma. pripomínam, bavíme sa o rozhovore Jána s anielom v čase Rímskej ríše. Még egyszer ki akarom emelni. Itt zajlik időben ez a beszélgetés János és angyal között, miközben római birodalom van hatalmon, tehát azért az az egy van. A ďalší ešte neprišiel, ale keď príde, musí zostať na krátku chvíľu. És úgy folytatja ez a vers, a másik még nem érkezett el, de amikor elérkezik, rövid ideig fog megmaradni. A to je Európska únia. Ez az Európai Unió. A teraz je to ako matematika. Ez olyan, mint a matematika. Divé zviera, ktoré bolo, Vadállat, amely volt, ale nie je. de nincs. Takže v čase Ríma, vyzdvihujem ešte raz, sa Ján rozpráva s anielom a to zviera bolo. Még egyszer kiemelem. Ale v čase Ríma není. Római birodalom jelen van. Ott zajlik a beszélgetés. 5 volt, de nincs. Je samotným 8. kráľom, preto som tu dal, že 8. Grécko. Maga is 8. király, tehát az az egy, amelyről szó van, még 8. királyként is fel fog lépni. Ale pochádza z tých 7 a ide do zničenia. De a 7-ből származik, és a pusztulásba megy. Takže Grécko pochádza z tých 7, proste tvorilo samostatnú hlavu a ešte bolo aj súčasť Európskej únie. Tehát Görögország mind olyan birodalomként létezett, tehát a közül a 7 világbirodalom közül való, amelyek léteztek, de egyúttal az Európai Uniónak is a része. Mne pri čítaní týchto slov to je absolútne jasné. Nekem, mikor olvasom ezeket a szavakat, ez teljesen világos. Vám môžem doporučiť iba jednu jedinú vec. Én egy dolgot ajánlhatok önöknek. Skúmajte, Vizsgáljátok, premýšľajte gondolkodjatok, a pýtajte sa Boha. de főleg kérdezzétek Isten. Nie je skúpi, aby vám to neprezradil. Nem irigy, és nem tartja vissza, aki kéri, hogy visszatartaná ennek a megértését. A Ján pokračuje János folytatja. v opise ďalej. A 10 rohov, ktoré si videl, znamená 10 kráľov, ktorí ešte nedostali kráľovstvo, ale ako králi dostanú moc na 1 hodinu s divým zvieraťom. Tehát itt a leírást így folytatja. 12-es verstől. A 10 szarv, melyet láttál, 10 királyt jelent, akik még nem kaptak királyságot, de mint királyok 1 órára hatalmat kapnak a vadállattal. Kto sú tí králi? Kik ezek a királyok, akikről itt szó van? Keď Daniel opisuje to 4. zviera, tak hovorí, že to zviera malo 10 rohov. Mikor Dániel beszélt arról a 4. különleges vadállatról az ő proféciájában, látomásában, akkor azt mondja, hogy annak a vadállatnak is volt 10 szarva. Tých 10 kráľov, to sú krajiny po Grécku. De itt említett 10 szarv a Görögország után lévő királyságok. To sú krajiny, ktoré by mali mať predsedníctvo v Európskej únie.
Ezeknek még csak soron kéne legyen az ő elnökségük. Taliansko, Lotyšsko, Luxembursko, Holandsko, Slovensko, Malta. Itt felsoroljuk. Olaszország, Lettország, Luxemburg, Hollandia, Szlovákia, Málta, Estonsko, Bulharsko, Rakúsko a Rumunsko. És még ehhez Észtország, Bulgária, Ausztria és Románia. Takže ich 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tehát itt is még látunk 10 országot. Tieto krajiny odovzdajú moc Grécku, alias budú ho podporovať. Ezek az országok Görögországnak adják majd át a hatalmukat. A v 13. verši sa píše, že dostanú, teda ešte v 12. že dostanú moc na 1 hodinu s tým Gréckom. Mert így olvassuk a 12-es versben, hogy 1 órára hatalmat kapnak a vadállattal. Nemusíme špekulovať nad tým, čo je to hodina. Nem kell arról gondolkodni, hogy mi az 1 óra. Je to isté časové obdobie, ktoré nie je špecificky vymedzené. Ez egy bizonyos időszakot jelent, amely nincs úgy meghatározva. Už som videl tie prepočty všelijaké, že to je 15 dní. Hogy valaki ilyen számításokat csinált, hogy ez 15 napot jelent. Ale nie je to tak. Ez nem így van. 1 hodina v písme znamená naozaj isté časové 1 óra az írásban egy bizonyos kimért időt jelent. Hodina žatvy. Például az aratás órája. Vieme, že za hodinu není nič pokosené. Ugye nem 1 óra alatt van minden learatva. Hodina žatvy to je isté časové obdobie, kým sa úroda celá nepozbiera. Például az aratás órája, ez egy olyan időszakot jelent, amely alatt meg lehet csinálni az aratást. Tehát erre kiszabott idő. Hodina súdu. Vagy ítélet órája. Vieme, že za hodinu všetci by neboli posúdení. Tehát ez nem azt jelenti, hogy most egy 60 perces óra, hanem... Treba prejavovať rozumnosť v tomto. Tehát így kell ezen gondolkodni, hogy egy bizonyos erre kiszabott idő. Tí majú jeden úmysel a preto dávajú svoju silu a právomoc divému zvieraťu a budú bojovať s baránkom a baránok nad nimi zvíťazí, lebo je pán pánov a kráľ kráľov a tí povolaní a vyvolení a verní s ním. 13-as verstől pedig ezt olvassuk. Ezeknek egy a gondolatuk, s ezért erejüket és hatalmukat a vadállatnak adják. Ezek harcra kelnek a bárány ellen, de a bárány legyőzi őket, mivel uraknak ura és királyoknak királya ő, és vele együtt azok is, akik elhívottak, választottak és hűségesek. Takže vidíme, že malý roh, alebo divé zviera, alebo Grécko dostáva právomoc od satana na 42 mesiacov. Tehát a kicsin szarv, amely hatalomhoz kerül, a hatalmat kap 42 hónapra. Zjavenie, 13. kapitola. Jelenések 13-as fejezetben. Hovorí takúto myšlienku. Že kto má uši, nech počúva. Találunk egy ilyen gondolatot. 9. verš. Akinek van füle, hallja meg. 9-es versben ezt olvassuk. Ha van valakinek füle, hallja meg. Ak niekto je určený na zajatie, odchádza do zajatia. Folytatja 10-es verssel, ha valakit fogságra szántok, az fogságra is megy. Ak niekto zabíja mečom, sám bude zabitý mečom. Ha valaki karddal fog ölni, karddal kell annak megöletnie. Toto znamená vytrvalosť
a vieru svätých. Itt van szükség a szentek kitartására és hitére. Tieto krajiny, ktoré odozdajú moc tomu malému rohu, Ezek az országok, amelyek majd átadják a hatalmukat annak a kicsinszarnak, sa vo svojej histórii vyznačovali jednou dôležitou vecou. érdekes módon a történelem során egy olyan különleges dologgal rendelkeztek, jellemző volt rájuk, tehát megjelent a történelmükben egy ilyen érdekes dolog. Klérofašizmum. Mégpedig klérofasizmus. Ale o tom si porozprávame na budúce. Erről majd egy másik alkalommal fogunk még közelebb itt esetleg mondani. A ukážeme si, kto je žena, ktorá sedí na tej šelme. Beszélni fogunk esetleg még arról is, hogy ki az az asszony, aki ül ezen a vadállaton. Ukážeme si, kto je falošný prorok. Ki a hamis próféta. Ale o jednej veci som určite presvedčený. Egy dologról viszont meg vagyok győződve, Že veľký Babylon hogy a nagy Babilon, nie sú náboženstva. ezek nem a vallások. Ďakujem za pozornosť a majte pekný večer. Köszönöm a figyelmet, és kellemes estét kívánunk. Minden jót!